Sziasztok! A mai videóban felvesszük a modellirányítás második részét kedves párommal. Sziasztok! És megmutatjuk nektek, hogy a gyakorlatban hogy néz ki az, amit az előző részben láthattatok. Tartsatok! Részben akkor elkezdjük egy kicsit a gyakorlatot boncolgatni, és annak is először is a főbb szabályait, részleteit. Én leszek az amatőr modelletek most, és ezt hát kommentáltétek, többen is kértétek azt, hogy na hát az lenne az igazi, ha tényleg egy amatőr modell állna itt, de mi ezt elsőre elvetettük, sőt, fel sem merült bennünk ilyen, hiszen egy tök kezdő lányt nem fogunk egy olyan helyzetbe helyezni itt, hogy kamera, fotó, világát nem tudja, és ebből YouTube rész lesz. Szóval, hogy szerintem ez biztos, hogy ez épp elég sokkoló egy amatőr modellnek az első fotózása, úgyhogy itt most én leszek meg itt ebből az amatőr. Abban a részben is az lesz igazából, hogy pontosan mit, hogyan csináljon a fotós a modellel, hanem itt igazából azt szeretném megmutatni, hogy mi a hátrányos egy póznál, vagy mi az, amit ne csináljunk. Ezeket mind fel fogom sorolni, a hibákat, stb. És ehhez meg tényleg nem akarnám egy tök amatőrrel nekiállni, hogy most akkor nagy a bicepszed, vagy kitoltad a tricepszed, nagy a tokád, azért ezt így. Igen. Neki a sokkoló lenne, Dorina ugye ezt tudja, hogy miért mondom, meg hogy tudja azt, hogy miért kérem ezeket. Úgyhogy úgy döntöttünk, vagy szerintem nem is döntöttünk, hanem ez egyértelmű volt számunkra, úgyhogy sorry. Ja. És itt most tényleg a Lóri meg fogja mutatni azt, hogy ugye a fény hogy jön, nekem az miért, hogyan előnyös, úgyhogy megpróbálkozunk egy ilyen nagyon testhez simuló ruhával, de lehet, hogy lesz benne olyan rész, amikor inkább fehérnemű, és ez nem azért van, hogy itt most mi nem tudom én milyen nézettséget begyűjtsünk, hanem tényleg azért, hogy lássátok, amit kell nézni. Úgyhogy... Hát a fényekről annyit, hogy sötét szobában vagyunk, szürke falakkal, és egy 2 méterszer másfél méteres szóboxot fogunk ablakgyanánt használni, hogy semmilyen fajta másik világítást nem fogunk alkalmazni. Igazából azt akarjuk imitálni, hogy egy hétköznapi fotós ablak előtt mit tud kihozni egy modellből, milyen hibákat, hogy lehet figyelni, mire kell figyelni, hogy kell figyelni. Igen, és hogy ugye mindenkinek személyre szabottan az adottságait ki lehessen emelni, igen. Hogy forgasd ahhoz, hogy tartsa a kezét feléd, ilyesmik, úgyhogy átadom azt. Jó. Na, igazából a modellekkel mindig úgy szoktam kezdeni, hogy elmagyarázom neki valamilyen szinten, hogy honnan fog érkezni a világításunk, vagyis a főfényünk. Ez most egy ledes lámpa, nem fog villogni, úgyhogy innen fog érkezni, ezért majd arra kérlek, hogy abba az irányba, és körülbelül 45 fokig abba az irányba elmozdulhatsz arccal, testtel is, de ha teljesen megfordulsz, akkor nem fog érkezni rád fény, és az arcod ezefele sötét lesz, ezefele viszont világos. Úgyhogy majd azért erre figyelj, és amikor fogom mondani, akkor csak ezeket irányítom. Szóval, ha azt mondom, hogy kicsit jobbra, kicsit balra, akkor az azért van, mert az árnyékokat helyezem el rajtad éppenséggel. Lehet, hogy egy kicsit kell több árnyék az arcodnak a bal oldalára, akkor mondom, hogy kicsit balra, vagy le az áll, föl az áll, akkor mindig kicsiket kell mozogni, tényleg az a milliméterek, de majd úgy is fogom, hogy még elég jó, ezért fog szólni, ez így. Ha a kamera felé mutatjuk a végtagjainkat, például benyúlunk a kamera fele, vagy a fülből megigazítjuk, akkor próbáljuk egyszer ki. Lehet látni, hogy eltűnt a felkarod, nincs meg. Ez például lehet, akkor kicsit elfordult befel a könyöködet, és akkor már is megvan. Például ez egy fotós részéről odafigyelendő dolog, hogy ne tüntessük el se a felkart, se a térdet, hogyha például most is állj egyszer teljesen egyenesen, légy szíves. Jó, akkor nézzük meg a lábadat. Légy szíves, hajlíts be egy kicsit az egyik lábadat, úgy. Egyszer csak így lépj előre, és úgy húzz vissza. Úgy lesz a természetes, és kicsit húzz vissza, úgy.
Meg lehet nézni, hogy a sípcsont is rövidült, és a comb is rövidült. Ezt egy fotósnak azért észre kell venni, hogy ez így abszolút nem néz ki jól, meg az egész teste is egyenes lett, így egy egyenes vonalba lejön. Kicsit hajld is be, légy szíves, vagy fordíts befelé, és lábujjegyre emeld. Úgy. Ezt azért kell szólni majd a modelleknek, mert a kezdő modellek valószínűleg majd csak leteszik a lábukat, és akkor az úgy nem fog jól kinézni. Így. Szóval ezt ilyenkor kell mondani, hogy kitesz, visszanyújt, kicsit fel, és akkor befordít. Így, és akkor már is megvan az a szép íve a csípőnek, a láb is látszik, egész szépen lehet látni. Ez az egyik része. A Dorina már alapból úgy áll, ahogy nem kéne. Például, hogyha összetesz a kezét, megnézhetitek, tedd le csak így a kezedet így ide, vagy csak itt tedd le. Meg lehet nézni, hogy abszolút kidudorodik a bicepsze. Egyszer csak így tedd le a kezedet? Nem, engedd el, így. Például, hogyha nem emelt, mert alapból elemelte, lehetett látni, és alapból kiemelte a kezét, pontosan azért, mert ez így egy nem henger lesz, hanem egy hengert ellapítunk. Ez egy kicsit így széttolja a felkart. Ez mindenkinek, akár milyen vékony valaki, mindenképpen ki fogja nyomni a bicepszét vagy a tricepszét, és ez nem lesz szép. Ezért van az, hogy rögtön az ember beáll, én is így állok, hogy kicsit úgy ki emeli a kezét a testétől, és akkor az úgy el van tartva. Mutasd meg, az előbb álltál az előzőt, amikor előbb csak összefogtad a kezedet? Lehet látni, igen, itt is, hogy rögtön eltartotta a kezét pontosan azért, hogy ne vastagodjon meg a felkar része. Jó. A testtartásnál is nyugodtan lehet szólni a hölgynek, hogyha azt mondjuk, hogy húzza ki magát, vagy vegyen egy nagy levegőt, akkor az teljesen megváltoztatja majd a modellnek a testképét. Például, hogyha vesz egy nagy levegőt, akkor a felső részeit a tüdőjébe vegye, a levegőt ne hasába, mind a kettőben lehet venni levegőt. Ki hogy szokta. Megmutatod? Egyszer vegyél levegőt. Most az a hasába vett, abszolút nem egyszer vegyél a tüdődbe. Úgy, és már is egy sokkal szebb testkép alakult ki. Ezzel még lehet javítani azzal, hogy a vállat egy kicsit hátrahúzza, úgy, ahogy alapból tartotta, úgy beteszi a lábát így, és egy tökéletes póz ki is alakult. Most már direkt úgy állítottam be az ablakhoz, hogy az ablak mögé állunk, igazából az ablak vonalához álltunk, szóval az ablak az körülbelül innentől idáig tart, szóval a fény az előtte súrjódik el, és ezért van az, hogy szépen lehet látni a becsúszó fényt a szeme alá, a Rembrandt majdnem. A másik, amit még szoktam mondani a modellnek, hogy a haját melyik irányba tegye. Nagyon sokan úgy szoktak eljönni, szépen kifésülve, kimosva, mind a két oldalt leengedik a hajat. Meg tudjuk azt csinálni, Dorina? Hogy néz ki, hogyha előre jön? Úgy. Köszi. Ez is egy modellirányítás szerintem, hogy ezt mi észrevesszük. És meg lehet nézni, hogy vannak esetek, amikor ezek is nagyon jól néznek ki, és nincs is ezzel semmi baj, csak hogyha elveszik a nyaka, akkor ez úgy néz ki, mint egy ablak. Mint ha valaki kinéz egy ablakon. Hogyha elteszi a haját, csak legyen egy példa, légy szíves, tedd át a másik oldalra a hajadat, most ha már ilyen nehezen összehoztuk erre az oldalra, úgy, akkor én ezt jobban szeretem, amikor egy nem csak középen elválasztott haj, hanem csak az egész átkerül, akkor megjelent a nyak, sokkal szebb lesz egy vonal. Viszont ilyenkor szólok a modellnak, hogy szuper, tök jó, csak a világításunk a másik irányból érkezik, ezért többnyire majd ez a haj nekünk útba lesz, úgyhogy légy szíves, majd a másik oldalt hagyjuk a hajunkat. Szuper. Szóval most megjelent az arca, vannak olyan lehetőségek, amikor ugye kell az árnyék sejtelmesebb, sőt, van olyan rész, amikor úgy is kell fotózni, de azért szoktam szólni, hogyha haját cserélgetem, akkor az azért van, mert a világítás miatt nekem az úgy jobban fekszik. Vannak bizonyos trükkök, és ezt is elmondom modellnek az elején, hogyha kíváncsian néz, kicsit mint hogyha tessék, kidugja az arcát előre, akkor az nem ugyanaz, amikor felemeli az állát. És ezzel lehet egy kicsit a nyakat feszesebbé tenni, vagy éppenséggel eltüntetni, ha van egy kicsi toka. A másik ilyen, hogyha a modellnek van egy kis tokája, Dorinának nincs, úgyhogy neki nem nagyon tudom megmagyarázni, neki nem is változik a korát, de hogyha például a nyelvünket, a nyelvünk közepét és a hátsó felét megpróbáljuk a szájpadlánsokat oda szorítani, akkor majd nézzétek meg, hogy meg lehet feszíteni fölfele a tokánkat. Látszott? Jó. Most, hogy ezzel
El kell neki magyarázni, hogy nem tokája van, csak bizonyos pózoknál lehet egy ilyen kis trükkel még csalni ahhoz, hogy felemelkedjen az alsó nyaka, megnyúljon. A másik ilyen apróbb trükk, amivel lehet játszani, ugye van kulcsontja a modellnek. Most a Dorinának nem látszik. Egy olyan testtartást vett föl, amivel abszolút egy pihenő testtartást vett föl, ezzel abszolút nem jönnek egy kulcsontok. Nézzük meg, hogy lehet előrehozni. Kicsit vedd föl ezt kitartom a kezemet, úgy, picit húzzuk egyszer hátra. Lehet látni, hogy ha hátra húzzuk, eltűnt teljesen a kulcsont, még jobban eltűnt. Viszont előre jöttek ezek a nyakmozgató izmok, amik szintén szépek. Most egy picit próbálj meg előrehajolni avval együtt, hogy a válladat is hozod előre. Annyi. És meg is jelent itt is fenn az árnyék, itt a csúcsfény, és megint a dekoltázsnak megjelent egy árnyéka. Ezeket is egy fotósnak, mikor irányítja a modellt, akkor észre lehet venni, és kell neki szólni, hogy akkor most egy kicsit billentsd előrébb a vállaidat. Nem kell sok, tényleg annyi kell, hogy előre és egy picit föl. Ennyi. Szuperül ki lehet rajzoltatni a modellnek a kulcsontját. Ez a modellnek még elmondom, hogy az első 10 kép, az nekem fog készülni. Jó, 10 kép, 5 kép. Hogy a fényeket leellenőrzöm, a gépet leellenőrzöm, és hogy jól rögzít-e a kamera. Kamerával szemben teljesen nem szoktunk a modellt fotózni, mindig kifordítjuk valamelyik irányba. Egyszer légy szíves, fordulj ki 45 fokkal, közel, inkább 30 fokkal, neked balra. Még fordulj, nyugodtan fordulj. Jó, oké. Itt lehet látni, majd Döcsön bevágja ezt a kameraképet, hogy eltűnt a hasa, teljesen árnyékba került. Légy szíves, most a jobb lábadat egy kicsit hajlíts be, hogy az előbb tanultak alapján előrelép, visszahúz és lábújhegy, és befordít egy kicsit. Szuper. A kezedet légy szíves, előfogd össze, és egy kicsit a vállakat egy picit előre billentsd, és hajolj egy kicsit is előre, úgy. Arccal visszanézhetsz felénk. Szuper. És egy icipicit testtel fordulj vissza így jobbra. Nem sokat, csak egy kicsit. Ennyi. Szuper. Megjelent a hasizom, tök szépen lehet látni a két gerezdet. A mellkason és a dekoltáson is megjelent a fény, árnyék és a kulcsonton éppen egyensúlyozik. Megjelentek a fények. Ja nem, én csak a hasamat akartam megmutatni. Ja, bocsánat, azt hiszem, hogy elkezd dőlni. Jó, nem. Mindegy, oké. Szóval ez egy teljesen természetes póznak tűnik, viszont a modellnek ez egy nagyon nehéz testtartás, mert az egyik lába a földön van, a másikat ugye kinyújtja, nehéz egyensúlyoznia. De hogyha még azt is kérjük tőle, ami miatt jobban is fog kinézni, hogy a másik lábbal is próbáljon meg ugye lábjegyen állni, akkor még sokkal szebb testtartást fogunk kölcsönözni az egész póznak, viszont a modell így nem fog túl sokáig nekünk megállni, mert elfárad. Hogyha magas sarkú van rajta, akkor ennyivel már könnyebb dolgunk van, de szerintem, hogyha nincs magas sarkú, akkor mindig állítsatok a modellt lábújhegyre, attól függetlenül, hogy éppenséggel benne van a képbe, vagy nincs benne a képbe, nyugodtan tedd le egyébként, ha elfáradtál, mert a testtartása teljesen meg fog változni. A másik ilyen testtartás a kontraposzt, azt a szobrászoktól lesték a fotósok is. Egyszer teljesen állj be, teljesen egyenesen. A kontraposztnak az a lényeg, hogy a csípő balra, a váll jobbra billen. Ha csípő balra, akkor a váll jobbra. Így van. Szóval a lényeg az, hogy pontosan az ellenkező irányba, Dorina teljesen jól mondta. Szóval a lényeg az, hogy a csípő és a váll teljesen ellenkező irányba billen meg, ezáltal megint csak egy kitekert pózt fogunk kapni, amiben megint csak meg tudjuk mutatni a testnek a szépségét, az íveit. Az elején magyaráztam nektek, hogy a végtag rövidülés mennyivel rosszabb, így van, most a Dorina felemelte nekem, köszönöm szépen. Lehet látni, hogy így, ahogy most föltette a kezét, abszolút eltűnt a felkarja. Ugyanez van a térdel, combbal is. Ezeket el kell neki mondani, hogy egy picit fordíts ki balra a könyöködet, vagy igazából befele, testtel is fordulhatsz egy kicsit, és akkor meg fog jelenni úgy. És akkor megjelent a felkar, nincs eltűnve a kéz. De igazából ez nem csak egy felkarnál, ez mindenhol. Hogyha leül a modell velünk szembe egy székre, akkor ugyanúgy meg fog emelkedni a combja, és teljesen velünk egyenesbe lesz. Légy szíves, nyújj egyszer teljesen felém, a kezeddel a kamera felé. Kicsit lejjebb. Lehet látni, hogy nincs keze.
annyira eltűnt így, és ez egy comb esetében is el fog tűnni a comb. Nem lesz combnak hossza, hogyha éppenségül, köszönöm szépen, leteheted. És így ennentől kezdve ezekre mind oda kell figyelni, minden egyes végtagra, nem csak a vágásnál, hanem annak az elhelyezkedéséről is. És ilyenkor, bocsánat, szólhatok, Miért ne szólhatná? nem mindegy, hogy így teszem le a lábam, vagy keresztbe rakhatom csak így is, vagy így is. Így van. Hát ez Tehát, igazából hogy minél feszesebb valami, vagy... hogy minél mondjam? nehezebb. Igen, tehát, hogy azért így sokkal jobban kirajzolódik, mintha csak mondjuk így teszem le, vagy így. Igen, mondjuk a cipőben ez más is, mert a cipőben egyszerűbb az ember, csak így ledobja a lába Persze, végét, hogyha az magas kész. sarkuban van, akkor igen, de én direkt azért szerettem volna mezitláb lenni, mert én általában, ha van cipő, ha nem, még akkor is lábújhegyre szoktam állni, mert teljesen mást mutat így, Így van. és így. A másik, amit még ugye figyelni kell, hogy most a Dorina megmutatta a lábujjait, hogy azok is tudnak A lábujjaim. nagyon furán kinézni. Ugyanez van minden egyes ujjal. Szóval ott is ugye mutasd ezt a Dorina, illetve a kezedet, hogy mennyivel, csak így egyenesen nyújts ki és tedd ide így, vagy valahova tedd le, hogy feszesen, mérgesen. Szóval nem mindig néz ki jól egyébként egy feszes, egyenes csuklópont, például a könyök is, hogyha ki van nyújtva, az sem néz ki jól. Ide jövök inkább. Szóval az embernek vannak csuklópontjai. A csukló, a könyök, a váll, a tér, minden egyes, ami egy csuklik. Ha nagyon ki van nyújtva egy könyök, vagy mereven ki van nyújtva a csukló, nem néz ki jól. Itt is például, hogyha az ember beteszi a kezét, akkor nyugodtan törje meg. És például mind a kettő csukló egyenes, abszolút nem néz ki jól. Ha Dorina megnézi azt, hogy hátrahúzza, itt teszi, sokkal kecsesebben néz ki, így van. És itt is az ujjai általában akkor néznek az embernek jól, hogyha fogna valamit. Hogyha le is veszi a kezét a felső testéről, vagy a válláról, és úgy hagyja, ez már sokkal természetesebb, mint hogyha az ember próbál valamit. Azt így a nők, vagy amúgy mindenki szokta tudni, hogy mondjuk, hogy fogna meg egy pezsgős poharat. Igen, ilyen, mint hogy egy henger. Vagy ha csak így ide teszi a kezét egyszer, és utána így lecsúsztatja, akkor utána már vagy egyébként, ami még szintén jó, ha csak így tartjuk, és ebből egy kicsit így visszahúzunk. És akkor ezzel már amúgy lehet ide-oda. Döglött halból. Igen. Akkor most megmutatjuk azt, hogy milyen ez például egy fehér neműben, mert azért ebben a ruhában nem minden látszik, és akkor így a görbületek, fényárnyék, stb. Úgyhogy most egy kicsit átmegyünk budoárszemre. Igazából nekünk az a feladatunk, hogy az emberi testet 3 dimenzióba mutassuk meg, 3D-s alakjába, formájába, és hogyha ezt nem sikerül nekünk megalkotni, akkor egy lapos 2D-dimenziós alak fog a képen szerepelni. Egyszer fordulsz is a lámpa fele. Még kicsit, én meg puskázok úgy. Egy picit fordulj vissza a kamera fele. Jó, most lehet látni a felvételen igazából, hogy a hasa lapos lett, a mellkasa, és nem tudom teljesen befordítani, akkor nem fog látszani a fények miatt, de nagyon eltűnt a dekoltázsa is, abszolút nem lehet látni. Így sokkal nehezebb lesz a kulcsontot is előrehozni, ezt próbáljuk meg kicsit előjön azért a kulcsont, mert ugye árnyékot vet a belső fel. És én innen látom a felvételen, nem biztos, hogy ez... de előjött, igen. Szóval sokkal nehezebb dolgunk van akkor, hogyha teljesen szembe világítjuk meg a modellt ahhoz, hogy előhozzuk azokat az árnyhatásokat, ami nekünk muszáj. És egyszer légy szíves az előbbiek alkalmához a sima, egyszerű kis pószt vett föl, légy szíves, abba az irányba légy szíves, hogy így mit mutat abba azokkal a fényekkel. Még kicsit fordulja a kamera felé, vagy a lámpa felé? Úgy. Látjátok, ezt mondtam igazából, hogy hiába jó a póz, hogyha a világításunk rossz helyen van, ezért igazából nem a pózt kell figyelni, mert a kettőt együtt. Jó? Akkor egy kicsit az előzőekhez viszonyítva, és fordulj vissza felém.
Jó. Most megint csak csalnom kell, mert én megint más látok. Jó, ide jöttem a kamerához, majd lézerezek. Lehet látni, most csak simán állj pihenő állásból, köszi, szuper. Még egy kicsit fordulj. Jó, oké, ennyi. Csak arccal nézzél vissza. Lehet látni, hogy most igazából megint csak a fényünk igencsak kellemetlen és rossz ilyen érkezik. A hengeles karunknak a fényes és az árnyékos része megint megtalálható, tök jó, viszont a hasunk megint eltűnt. A mellkasunk nagyon sötétbe burkolt, az arcukról nem is beszélve, az arca teljesen eltűnt. Ezért igazából csak 2 centi kell szerintem, vagy 2 fok a forgásba. Kicsit fordulj jobbra egy icipicit még egy kicsit, és akkor meg is lehet, itt van a hasa, lehet látni, megjelent az árnyék, a fény, árnyék, fény, árnyék, fény. Igazából előjött a Dorina teljes hasa. A mellkasánál úgy szintén. Árnyék, fény, árnyék. Lehet, hogy a kezem remegett. Igazából, amikor az ember a pózt felveteti a modellel, akkor én először ezt nézem, hogy ez meglegyen, utána mondom neki azt, hogy oké, lábújhegyre állunk, kicsit beállítjuk a térdünket, befordítjuk a másik lábunk felé, kezünket el összefogjuk, elemeljük a testünktől, icipicit a kulcsontukat és a vállunkat felemeljük, Dorina már tök jól csinálja magától, nem is kell mondanom, amire kimondtam, befejezte. Úgyhogy igazából ez egy teljesen tökéletes póz, most tik, elkattan, és kész is van a póz. Megnézzük azt, hogy nagyon sokan szeretik a csípőre tenni a kezüket, hogy néz ki. Szuper. Itt is meg lehet nézni, hogy túlságosan kiteszi a kezét, széles lesz. Itt is arra kell kérni, mint mikor összefogja a kezét elől, egy picit engedje vissza, és az ujjait se mereven tartsa. Ezt hogy tudod megoldani? Igen. De most én tipikusan azt szeretném, hogy legyen a csípőn a kezünk. Úgy. Lehet ez a verzió is, és lehetett látni, hogy automatikusan, anélkül, hogy én mondtam volna neki, Dorina már tudja, hogy nem lehet széles a modell, szóval nem lehet a képen túl széles, így van, szóval arra figyel a Dorina már teljesen automatikusan, amire én mindig is másokat szoktam figyelmeztetni, hogy ne tegye ki teljesen szembe a kamerával a kezét, hanem mindig egy valamilyen szöget zárjon be. Előrefele megint nem jó, de hátrafele teljesen kényelmes. Jó? Igazából a csípő tetszett el így is, úgy is, mind a 2 verzió jó. És itt is lehet, hogy előre, szuper, jó. Például igazítsuk meg a fülbevalódat, jó? Most nincsen, de mintha lenne. Jó? Mit tudom, a hajad alatti fülbevalódat, jó? Egyszer, egy kézzel. Szuper. Itt is igazából eltűnt, meg lehet nézni, hogy eltűnt a könyök és a felkar, abszolút nincs meg. Jó, akkor egy kézzel nagyon furán fog kinézni, akkor légy szíves 2 kézzel, tedd össze 2 kezedet, úgy, és akkor így próbálj csak így oda nyúlni, és kicsit eltartod a kezedet, szuper. Sokkal szebb. Itt sincs már meg egyébként a felkar teljesen, mert eltűnt, de ettől függetlenül a póz, mivel 2 van ott, sokkal hatásosabb és sokkal érthetőbb a nézőnek, és nincs az érzése, hogy hova lett a felkar. Úgyhogy ez is egy tök jó. Nézzünk egyszer a másik fülednél, hogy néz ott ki. Itt is odaszorítva a keze a testéhez, nem néz ki jól. Jó, akkor megint nézzük meg egy 2 kézzel, hogy fest egyszerűen. Úgy eltartja a kezét a testétől, kicsit kijönnek a könyökök, szuper, arcra visszanézhetünk, és kicsit le, vagy föl, úgy, ez is egy teljesen tökéletes. Jó, hajat igazítsunk. Az, hogy arra úgy kell figyelni. Itt is megint csak az a hajigazításnál, hogy teljesen természetes mozdulat kéne, hogy legyen, és azt kell nekünk elkapni. Ezt én úgy szoktam csinálni, hogy megkérem, hogy egyszer-kétszer igazítsa meg a haját, hogy néz ki, hogy lássam, hogy mi az ő rutinja, mitől lesz az a póz hiteles, és utána megpróbálom azból azt a pillanatot elkapni, amikor ugye jó. És lassú legyen. Tehát, hogy itt most ne az legyen, hogy ne azt higgye a modell, hogy igazítsd meg a hajadat, elnézést, jó lesz? Mert ezzel nem mentek semmire, hanem csak, hogy magát a mozdulatot, mint hogyha szeretné megigazítani, és itt jön megint az, hogy is volt a kéz, nem így fogom megigazítani, meg eltűnik a kézfejem, meg mi egyéb, hanem amire a fotós felhívja a figyelmünket, hogy szépen, és akkor...
Ja, igen, a támaszkodás. Most nem tudom megmutatni a támaszkodást, de ugyanaz a támaszkodásnál is, hogyha idák a fénybe, a Dorina mellé, hogyha például az ember letámaszkodik, és teljesen a testületre helyezi például egy asztalra, akkor fölcsúszik a válla, kidőn a tricepsze, abszolút nem lesz egy előnyös támaszkodós póz, amikor így fog kinézni, az abszolút nem néz ki jól. Mindent igazából csak imitálunk. Mindig el is mondom az elején, hogy ha letámaszkodunk, akkor csak imitálunk. Hogyha kezünket ide tesszük, akkor nem így tesszük, hogy tényleg fülyentetjük a kezünket, hanem akkor csak így ide tesszük. Ugye, jól csináltam? Szépen nézhettem ki. Úgyhogy erre mind oda kell figyelni például, hogyha itt is ugye leteszi a kezét, és csak így rákönyököl finoman, itt is el kell tartani, és előre kell hajolni, mintha. Mert hogyha tényleg ráteszi a kezét a mellkasára, kinyomja a bicepszét, itt kinyomja a tricepszét, felnyomja az állát, abszolút nem jó, de én úgy gondolom, hogy erre azért mindenki figyel alaphelyzetbe, ha nem is minden egyes mozdulatnál figyel arra, de ezeket az ember elmondja modellnek, az elejétől kezdve tudja azt, hogy azért szól rá, mert ettől a fénykép jobb lesz, és nem azért szól rá, mert marha nagy a bicepsze, vagy nagy a tokája, hanem ezt az elején tudatosítjuk a modellbe, hogy ettől csak a kép lesz jobb, és nincs nagy tokája, így van. Nincs olyan nő, aki nem szeretne jól kinézni. Szóval, ha ezt az elején elmondod neki, és elősz egy olyan képet, aminél láthatja a különbséget, hogy milyen az, amikor így áll le, és milyen az, amikor így, akkor ő tudja már, hogy mi a helyzet, és nem az van, hogy te szétretusálod és megváltoztatod őt, hanem a testéből kihozod a maximumot, a legszebbet. Igen. Mondtam az elején a kontraposztot, most ez nem verés lesz egyébként, hanem csak szemléltető eszköz. Nem sokan értik a kontraposztok, mi a lényege. Igazából a válnak is van egy tengelye, meg a csípőnek is van egy tengelye. Két vál, két csípő alkot egy képzeletbeli tengelyt. Légy szíves, a csípődet a bal lábadra billentsd lefele, amerre mutatom a botot. Úgy. Most alapból már a vágnak a vonala, igen, ment, mert te hozzáigazítottad, de most akkor a vállát igazítsd hozzá másik irányba. Szuper. Azaz, kezeket elől tedd össze. Úgy. Látjátok, ez a kontraposzt, amikor két különböző irányba dől meg a két tengely, és akkor elveszem a botot, akkor a lábadat ezt egy kicsit fordíts befele, magadnak igazítsd meg, szuper, így. Igazából ez már egy kontraposzt felállás. Szuper. És a könyököket kicsit összébb, és akkor tök szuper. Ez az, így van. Kicsit hosszúra sikeredett ez a rész, reméljük, hogy hasznos volt nektek. Lehetséges, hogy kettőből fogjuk szedni. Kérlek titeket, hogy írjátok meg kommentbe, hogy mi az, amit még szeretnétek, és írjátok oda azt is, hogy legyen esetleg olyan, amikor egy buduár témán megyünk végig, ágyas, fehérneműs, fekvős, stb. Mert minél többen kéritek, akkor megcsináljuk ezt a videót nektek. Lóri, zárd le kérlek az epizódot. Én mindig gondolkodok, hogy mindent elmondtam-e. Az a baj, hogy én sem tudom, hogy mit mondtam az elején, mit hagytam ki, mit szoktam csinálni. Igyekeztem az irányításnak a részét úgy bemutatni, hogy mire figyelek, nem konkrétan arra, hogy mit irányítok, úgyhogy remélem ezt tetszett. Majd írd meg te is kommentbe, hogyha esetleg valami kommentben mit hagytam ki. Igen, eszembe jut. Jó. Iratkozzatok fel, kérlek titeket a csatornánkra. Ez csak most... Vendég, ő csak vendég. Iratkozzatok fel, és hát akkor találkozunk jövő héten is. Sziasztok! Sziasztok!